Kasszás Erzsi. Ő pedig Pókember. íme az anyukám. És itt... A Kasszás Erzsi. Az első spinjitzu mester. látogatása. Karácsony reggel van. Peppa és családja a nagymama és nagypapa házában tölti az ünnepet. Zsoli! A kurva anyádat! Itt járt a télapó. Buborék. Slow fox. Képregény és masma. Mami, papi, karácsony van! Kit érdekel? Mi van? Még korán van, Peppa. Kívánjatok szépen boldog karácsonyt a nagyjéknak. Nagy papi! Semmi pánik, mindenki a Karácsony van! Hajnali 3 óra van. Kit érdekel? Itt járt a télapó. Megnézhetjük hát, ha itt van még. Mert nézzétek! Vaddisznó. A Ronaldo és az Anyád. viszont Csak eltűnt. morzsák maradtak. Bizony. A télapó szereti a friss pitét. Nagy ajándékok vannak a fa alatt. Én egy babát kértem a télapótól. Kit érdekel? Kibonthatom most a csomagot? Jaj, de jó! Peppa családjával elkölti a karácsonyi ebédet. Bontsuk ki a kis csomagot. Ebben egy fesz van. És mókás sípok. És viccek. Mondj egy megpakolt légijárművet. A Kasszás Erzsi. Helikopter!